Kedves nézőket, innen a Kertész utcáról, a zsebsöröző előttről. Kedves barátommal, Szerencsés Kristóffal. Üdvözlöm, Kristóf! Köszöntöm a kedves nézőket! Ha jól tudom, ezt a helyet nem mindig zsebsörözőnek hívták. Nem, ez a tetthely söröző volt. És hogyha szintén jól tudom, ön volt az az ember, aki dokumentálhatta a méltán híres tetthely monológot. Igen, jól tudja, és hálás vagyok a sorsnak, hogy ott lehettem. Fel is töltötte, és hogyha jól tudom, igen nagy sikernek örvendett. Nagyon nagy siker volt ez. Majdnem elért az 50 nézőszámot. Ez 48. Ez igen. Elmondaná a kedves nézőknek, hogy mégis miről szólt, hogyha nem tudnák? Ha történelmi viszonylatokban nézzük, akkor beütött a harmadik nagy sörkrízis, ami azt jelentette, hogy 3 kocsmában is egyszerre emelték fel a sör árát, 200 forintról 250 forintra. Ezt gondolom nagyon érzékenyen érintett rengeteg diákot. Igen, főleg MB Eaglefortot. Ez provokálta ezt a monológot, vagy lehettek más körülményei is? Ez volt a fő indok, de a második dolog erre, hogy összeveszett a kocsmáros. Miféle összetűzésbe kerültek? Ugye a régi helynek. Kocsmárosa nem igen szívlelte MB Eaglefortot. És miért? Mert lehet az? Egyszer azt mondta, hogy részegen nem szabad kocsmában, amivel nem értett egyet a monológ kitalálója. Azt hiszem, hogy mindenki el tudja dönteni, melyik oldalnak volt igaza. Térjünk át az új helyre, nézzük meg az árakat egy kicsit. Ezekhez mit szól, kedves Kristóf? Hogyha a külföldi viszonylatokban nézzük, akkor, ha megnézzük az aranyászok 2,90, a Dreher 3,50. Most, hogyha az aranyászokat nézzük, a 2,90 még nem annyira vészes. Hogyha azt nézzük, hogy külföldieknek 1 eurós sör, ami olyan 300 forint, 1 euró 300 forint körül van, akkor ez még neki nagyon olcsó, nekünk még éppen elfogadható. Ha azt nézzük, hogy a Dreher 3,50, az már sokakat érzékenyen érint, de még azt hiszem, hogy ez is egy olyan ár a többi kocsmához képest, ami megfizethető. Ha a rövid italokat nézzük, akkor pedig teljesen jó. 160 és 220 forint között ihatunk rövid italokat, persze csak mértékkel. Értem. Egy kicsit visszatérnék az előbbiekre. Nem tudja véletlenül, hogy miért zárt be a tetthely? Hát valószínűleg MB Eaglefort miatt, és az ő elnézést, tehát megmosolyogtat, mert ez az egyik legjobb élményem innen, ez a monológ, amikor ezt meghallgattuk, és azt hiszem, hogy ez volt a végső, amikor azt mondta a kocsmáros, Vakondok volt a csúf neve, mindig fejlámpával, mert ez egy pince helyiség, és azt mondta, hogy nem, itt neki elege van, és hát itt azt hiszem, hogy ez jelentette a tetthely végét. Igen. És most így a jelenben mit gondol? Ellátogatna még ide a újonnan nyílt zsebsörözőbe? Azt hiszem, hogy ennek egy feltétele van, mégpedig, hogy hasonlítson a régi helyre. Még nem voltam, ezért vagyok már itt reggel 9 óta, és várom, hogy estére kinyissam. Azt várom, hogy ugyanaz legyen, mint az előző helyen. Tehát legyen egy zenegép, egy kifordított monitor és egy billentyűzet, ahol YouTube van. Tehát ez egy ingyenes zenegép, ez volt az előző helyen is, és ezt szeretném meg újra. Értem. Még egy záró kérdés. Milyen zeneszámot rakna be, hogyha lenne lehetősége? Azt hiszem, hogy ez az 50-es évekből Nat King Cole száma, az Unforgettable. Rendben. Köszöntük szépen. Viszlát!